Sziasztok, Martin vagyok, és ebben a videóban a Rumpo Customer-t fogom nektek megtuningolni. Ugye ez a Rumpo, ez egy ilyen offroados kis buszszerűség. Ugye az új DLC-vel együtt érkezett. Na nézzük is meg, hogy hogyan lehet feltuningolni a kicsikét. Na! Fú, egyébként nagyon magas az autó, hiszen biztos fogom majd ültetni. A tézét megveszük rá, versenyfékeket, az offroadnál kell a jó fék, motort is megveszük, dudát vegyek rá, azt nem veszek, szenont rakok bele, az megvan, a rendszámtáblák tök jó, hogy eltűnnek egyébként, na mindegy, ez a rest in peace, ezt a halottas kocsimra csináltattam. Na, színezés. Hát... igazából... ötletem nincs, hogy milyen színű legyen. Lehet, hogy ilyen katonai zöld lesz, vagy nem tudom. Mert a zöldet annyira nem csipázom. Háj, nem tudom, melyik színnel jól ez, ennek az autónak. Barna nem. Sandy Brown. Nem is rossz. A fehér is jó egyébként. Szerintem lesz fekete. Nem, csomó autón fekete. Bordó nem lesz. Pink végkép. Jók is rója a szín, izé, offroad mobil. Racing green. Nem tudom egyszerűen eldönteni. Szóval lesz Sandy Brown. Jó, oké. Okay. Emblémát nem rakok rá. Oké. Okay. Na, azt mondja, hogy ugye nagyon magas az autó. És instabil. Szerintem egy egy-két ültetés, vagy a másik szint ültetést megveszem rá. Azért annyira ne legyen labilis. De majd kiderül. Hogyha így is labilis lesz, akkor majd szerintem visszarakom az eredeti felfüggesztést. Ugye offroad crackereket fog kapni. Az biztos. Az egész vagány. Ezt megkapja. A fenny színe milyen legyen. Nagyon fehér. Na, ez jó, ez a fehér. Vagy kék. Fú, de csúnya így. Na, azt mondja, hogy gold. Frost white, nagyszerű. Gumik, ugye a custom tires-t megvesszük. Jó, lesötétítjük. És igazából ennyi lett volna a Rumpo Custom-nek a feltuningolása. Ne vigyük is ki egy körre. Nézem, hogy mennyire labilis. Úá, sokkal jobb így. Ez annyira nem borulékony. De jó hangja van egyébként. Hát ugye így már sok jobban vezethető, mint az eredeti felfüggesztéssel. Szerintem majd biztos lesz majd egy offroados videó róla. Onnan a THC tagjaival kicsit kivisszük terepre. Egyébként nagyszerű autó, nekem nagyon tetszik.
Az gyönyörű volt. Zsép volt, bráfó. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy fog viselkedni terepen, de ugye ez majd egy másik videóban lesz. Ez a felfüggesztéssel egyébként ahhoz képest stabilnak tűnik. Mert az eredeti felfüggesztéssel már megborultam volna. Na nézzük itt meg egy kicsikét. Itt már nem kezd elfogyni az erő. A sziklás helyen kéne igazából. Nem rossz, nem rossz. Na azt mondom. Nem lehet, majd a moncsival fölmegyünk vele. Megnézzük meg a sziklákon. Ó, hát ez nagyon jó. Esküszöm, bejön. Hát igen, most az én hibámban borultunk meg. Ez jó, jó, hogy megtuningoltam, mi azt egyből szét is kúrom az autót. Na! Na, oda átmegyek arra a kis szigetre, és akkor ezzel le is zárom a videót. Na! Csak ettől kell majd menni a vizen. Hát... nem tudom, megpróbálom. Mert lehet kellene fog egy kis ugratás is. Na. Ah! Hát ez nem jött össze. El is sülyeztettem a kocsit. Jaj. Egyébként itt lazán átívettem volna. Na mindegy. Volt egy rumpunk. Jaj Istenem. Fail. Fail a köbön. Haj, na jó, ezt az offroados videót már elpróbálom megcsinálni a többiekkel. Szóval még egy ilyen rumpós videó várható. Igazából ennyi lett volna a rumpónak a feltuningolása. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, pedig így a végére ez a jó kis fail. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és írjatok kommentet, hogy kinek hogy tetszett a rumpó, stb. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmet, sziasztok!